Sziasztok! A mai tesztben megnézzük, hogy a generációváltás küszöbén hogy teljesít az LG egyik legkedveltebb és legsikeresebb OLED tévéje, név szerint a C1. Előjáróban annyit érdemes tudni a készülékről, hogy a HDR10 Pluson kívül támogatja a jelenleg elérhető összes HDR szabványt, tehát a HDR10-et, a HLG-t és a Dolby Vision-t is. Gaming terén is minden jóval meg van kenve a készülék, így támogatott a 4K 120 Hz, a VRR, a FreeSync és a G-Sync technológia is. Mivel OLED tévéről van szó, ezért a végtelen kontrasztarány, a valódi feketék megjelenítése és a fátylmentes kép is garantált. A teszt végére kiderül, hogy jelenleg miért ez az egyik legjobb tévé a piacon. Ami elsőre szembetűnő az az, hogy a tévé rendkívül vékony. Maga a panel mindössze 2 mm vastag, a keret széléhez képest pedig 9 mm-re ad képet. A legvastagabb pontján a tévé eléri a 4,7 cm-t, ez érthető is, ugyanis valahol helyet kell kapnia a hardvernek. A talp, ami egyébként díszlécként is funkcionál, szálcsiszolt fényből készült, és majdnem végigfut a tévé teljes hosszában. A talpon kapott helyet az LG OLED felirat, és hátul beépített kábelrendezőt találunk. Állványra helyezés esetében, ha valaki a tévé előtt szeretné elhelyezni a center hangszórót, akkor figyelembe kell vennie, hogy a tévé nagyon alacsony, így a center hangszóró könnyen belelóghat a képbe. A tévé alján kaptak helyet a hangszórók. Hangzás terén nem nyújt semmi kiemelkedőt a tévé, de hozza az elvárt szintet, és szerencsére nincs doboz hangja. Az anyaghasználat és az összeszerelés minősége nagyon jó, nincsenek rések vagy hézagok, és a tévének véleményem szerint prémium kinézete van. Falra szereléshez VESA 300x200-as szabvánnyal rendelkező fali konzolra lesz szükségünk az 55 szolos modell esetében. A csatlakozók a tévé bal oldalán, valamint a tévé hátulján kaptak helyet. Összesen 4 darab HDMI csatlakozót kapunk, amelyek mindegyike 2.1-es szabvánnyal rendelkezik, és egytől egyig támogatják a 4K 120 Hz-et, a VRR-t és az ELL-elemet is. Ebből 3 HDMI csatlakozó a tévé oldalán található, a HDMI 2 pedig EARC képes. Ezen az oldalon találunk még egy darab USB 2.0-át is, illetve a CI slotot. A negyedik HDMI csatlakozó pedig a tévé hátulján kapott helyet, alatta található még további 2 darab USB 2.0, a LAN csatlakozó, a digitális optikai kimenet, valamint egy jack csatlakozó és egy service port. És ne feledkezzünk meg a DVB-T2, C és S2 csatlakozóról sem. Távirányítóként a 2021-ben ráncfelvarráson átesett LG Magic Remote-ot kapjuk. Minden jóval rendelkezik a távirányító, amire csak szükségünk lehet, kapunk beépített légegeret, ami nagyon jól működik, görgőt, dedikált gombokat a streaming szolgáltatókra és a hangalapú vezérlésre, valamint még NFC-vel is felszerelték, így például a mobilunkat ráhelyezve rögtön tükrözhetjük is a képét a tévére. A tévéhez csatlakoztatott eszközöket is tudjuk irányítani a segítségével. Egyedül a háttérvilágítást hiányoltam róla, ugyanis nekem ez az egyik gyengém. Az operációs rendszer az LG saját fejlesztésű WebOS 6.1-es rendszere. A főmenüben Smart Hub csempékbe rendezve találjuk meg az előre telepített alkalmazásokat és widgeteket. A választék szédítő, van beépített időjárás applikáció, Facebook, böngésző, valamint tippeket kapunk a tévé használatáról is. További alkalmazásokat szerezhetünk be az LG saját áruházából. Kategóriákból bontva ajánlásokat kapunk a legújabb tartalmakról is. A Smart Hubból érhető el az otthoni irányítópult alkalmazás, ahol lehetőségünk van a bemenetek választására, elnevezésére, testre szabására, amelyekhez élőképet is kapunk, valamint innen érhető el a Soundshare, a Media Server és az AirPlay is. A YouTube alkalmazás tökéletesen és gyorsan működik, támogatja a 4K felbontást 60 Hz mellett és természetesen a HDR formátumot is. A menürendszer nagyon tetszetős, könnyen használható és ráadásul még gyors is. Igaz, hajlamos a belassulásra, de ez csak abban az esetben érvényes, ha a tévé beállításait akarjuk állítani. A beépített média lejátszó könnyedén megbirkózik szinte minden fájltípussal, a HDR, Dolby Vision és HLG tartalmak sem okoznak problémát, HDR és Dolby Vision esetében szépen használja a metaadatokat is. Könnyen kezelhető, a keresés gyors, és helyesen jeleníti meg a feliratokat is. Sajnos a DTS hangformátumot nem támogatja a tévé, és a közelmúltban az AVI fájlok támogatása is megszűnt. Sokaknak a legfőbb felhasználás a tévéadások nézése.
Itt kitűnően teljesít a készülék, a felskálázás minősége kis felbontású SD adások esetében is nagyon jó, hála az Alpha 9 processzornak, a HD adások meg lemásznak a képről, annyira éles, dinamikus a megjelenítés. A tévéhez csatlakoztatott set-top box tökéletesen vezérelhető a Magic Remote-tal. Természetesen a váltott soros kép megjelenítéssel is tökéletesen megbirkózik a tévé, és hibamentes a megjelenítés. A tévé mindenféle gond nélkül, kadencia helyesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni a 23,976 Hz-es anyagokat, ez azért fontos, mert a filmeknek több mint 90%-a ilyen képfrissítés mellett készül, és ehhez nem kell más tennünk, mint bekapcsolni a moziképernyő opciót, a True Motion pedig teljesen kapcsoljuk ki. Ekkor 5 pull-down-t használ a készülék, tehát 120 Hz-es lesz a képfrissítés. Mivel rendkívül alacsony a panel válaszideje, ezért néhányaknak még jobban zavaró lehet a pásztázó kameramozgásoknál tapasztalható darabosság, ők megpróbálhatják bekapcsolni a mozgás interpolációt, de eközben számolniuk kell az interpolációs hibákkal is. A True Motion menüpont alatt válasszuk ki a moziszerű mozgást, az összes gyári beállítás közül ez tűnik a legjobbnak, ugyanis segítségével finomabb lesz a mozgás megjelenítés, és még a képhibák sem annyira számottevőek, valamint a szappanopera effekt is csak nagyon enyhén tapasztalható. 60 Hz-es és afeletti anyagoknál lehetőség van a mozgás elmosódás csökkentésére. Kikapcsolt mozgás elmosódás csökkentés mellett 300 soros mozgásfelbontást kapunk, míg bekapcsolt állapot mellett ez 1080 sor és akár még több is lehet. De tartsuk szem előtt, hogy minél magasabb beállítást választunk, annál több képhibát fogunk tapasztalni. Kiindulási alapnak 5 vagy 8-at ajánlok. A BFI bekapcsolását nem ajánlom, nem csak azért, mert sok fényerőt veszítünk, hanem azért sem, mert bekapcsolt BFI mellett villózni fog a kép, valamint a sötét részletek is elveszhetnek, HDR és Dolby Vision esetében mindenképpen a kikapcsolt beállítása helyes, mert oda a lehető legnagyobb fényerő kell. A betekintési szög egyszerűen hibátlan, még 178 fokból nézve is tökéletes, nincs kontraszt és fényerővesztés sem. Egyszerűen ezen a téren hibátlan a tévé, nézzük bármilyen szögből is, tökéletes képet fogunk kapni. A képernyő tükröződését vizsgálva sajnos már nem ilyen rózsás a helyzet, a képernyő meglehetősen tükröződik, de ez főként nagyon sötét jeleneteknél fog szembetűnni, úgyhogy érdemes figyelni a minél optimálisabb elhelyezésre, hogy a képernyő minél kevesebb direkt fényt kapjon. Természetesen sötétben használva a készüléket nem kell a tükröződéstől tartani, de nappal sem rosszabb a helyzet, mint más tévénél, úgyhogy ebből a szempontból átlagosan teljesít a készülék, de cserébe a betekintési szög hibátlan. A panel uniformitást tekintve nagyon jól teljesít a C1, 100 pontból impozáns 74,5 pontot ért el. Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés, 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt részeknél 1 pont, míg a narancssárgával megjelölt értékeknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél nem kerül levonásra pont. Tehát ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. Szóval ez nagyon jó eredménynek számít. Az OLED-ekre jellemző tinting, vagyis a panel elszíneződése, ha bizonyos szögből nézzük a képernyőt, és a vignetting effekt, tehát a szélek felé sötétülő kép egyáltalán nem tapasztalható a képen, de hozzátenném, hogy ez a tévé még nem az EVO panellel van szerelve. A vertical bending is elenyésző, nézési távolságból nem látható, csak a képernyőt közelről vizsgálva 10% luminancia szinten válik minimálisan láthatóvá. A tesztkészülékben összesen 400 óra volt, és VBC panelt tartalmazott. Ha első bekapcsolásnál nagyobb mértékű bendinget tapasztalunk, akkor sem kell feltétlenül megijedni, ugyanis 100 óra használat körül nagyon szépen mérséklődik a jelenség. Lássuk, mennyire pontos képet ad a C1. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate legújabb szoftverét használtam. A TV támogatja a hardveres 3D LUT kalibrációt és a Calman Autocal funkcióját is, tehát minden garantált a tökéletes kalibrációhoz. A gyári képmódok közül a legszínhelyesebb képet Filmmaker és ISF sötét képmód adja. A szürke skálát tekintve megdöbbentően jó a gyári kalibráció minősége, kimerem jelenteni, hogy eddig ez a legjobb, amivel találkoztam, majdhogy nem referencia szintű. A tesztkészülék esetében az átlagos delta eltérés 0,9, a maximális 1,5 lett, ami rendkívül jó eredmény. A gamma görbét vizsgálva viszont egyből szembetűnik, hogy a sötét részletek elvesznek a gyári kalibrációval, ami viszont probléma.
A színeket tekintve is nagyon jó a gyári kalibráció, az átlagos delta eltérés 1,3, míg a maximális 3 lett. Egy szóval a gyári kalibráció majdhogy nem tökéletes, de az igazsághoz hozzátartozik, hogy én legalább már több mint 40 darab C1-et kalibráltam, és egyik sem volt ennyire pontos gyárilag, azoknál a szürke skála tekintetében is delta E3 körül volt az átlagos eltérés, szóval nagyon valószínű, hogy ez egy speciális eset. HDR esetében szintén a Filmmaker képmód a legoptimálisabb, és a gyári kalibráció hasonlóan jól teljesít, mint SDR források esetén. Az EOTF görbe szépen követi a referencia görbét. Az átlagos delta eltérés 0,9, a maximális pedig 3,1 lett. Színeket vizsgálva is nagyon meggyőző az összkép, P3 szinteret vizsgálva az átlagos delta eltérés 1,55, a maximális 4,27 lett. Dolby Vision esetében is egészen jól teljesítő gyári beállításokat kapunk, bár itt az EOTF görbe alacsonyan fut a referenciához képest, ezáltal a középtónusok sötétebbek, mint HDR jel esetén, viszont a szürke skála elég meggyőző. Színek esetében már nem kapunk olyan jó eredményeket, az átlagos delta eltérés 4,9, a maximális pedig 8,5 lett. Kalibrálás után a szürke skálát vizsgálva az átlagos delta eltérés 0,2, a maximális pedig 0,5 lett, ami már referencia szint, és a Black Rush-t is eliminálni lehetett a kalibrációval, ez jól látszik a teljesen lapos gamma görbén is. A színek is rengeteget javultak, az átlagos delta eltérés 0,7, a maximális 1,6 lett. Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintán néztem meg a C1 tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok és a zöld, valamint a kék szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta eltérés ebben az esetben 0,8, ami elképesztően jó eredmény, a maximális pedig 2,2, ezt nyugodtan hívhatjuk otthoni körülmények között referencia szintnek. HDR esetében kalibrálás után az átlagos delta eltérés 0,8, a maximális 2,1 lett, ami HDR esetében nagyon jó eredmény. 3 alatt a legtöbb ember már nem tudja megkülönböztetni az eltérést. Az EOTF görbe is nagyon szépen követi a referencia görbét, néhány helyen egy picit világosabb képet eredményezve. A roll-off 1000 nit esetében 70%-nál kezdődik el, és itt ki is emelném, hogy a Kalman segítségével teljesen testre szabhatjuk a TV tone mapping algoritmusát. 1000, 4000 és 10.000 nit esetén is megmondhatjuk, hogy hány százaléknál kezdődjön a roll-off, és akár teljesen ki is kapcsolhatjuk, ebben az esetben masterelésre használt referencia monitorok viselkedését kapjuk. P3 szinteret vizsgálva kalibrálás után az átlagos eltérés 1,3, a maximális 4 lett. A szintér teljes széléig maximum 2 az eltérés, és csak a határszíneknél éri el a 4-et, mégpedig azért, mert nem tudja teljesen lefedni a P3 szinteret. BT2020 esetében körülbelül 65%-os szaturáció szintig nagyon pontos színű visszaadást kapunk, e fölött viszont már megemelkedik az eltérés, ugyanis jelenleg egyetlen tévé sem képes még megközelíteni sem a BT2020 szintér határait. A kritikus színeket tartalmazó színellenőrző mintákon is rendkívül jól teljesít a C1 HDR esetében, az átlagos eltérés 0,7, a maximális pedig 1,8 lett, szóval kalibrálás után HDR esetében is referencia szintű megjelenítésről beszélhetünk. Dolby Vision esetében is sikerült valamelyest javítani a szürke skálán, de az EOTF görbét nem igazán lehetett kijavítani. Színek tekintetében nagy javulást sikerült elérni, az átlagos eltérés 0,5 lett, a luminancia értéket figyelmen kívül hagyva, ami rendkívül jó eredmény, viszont ha beleszámítjuk a luminancia értékeket is, akkor az eltérés már 4,8, amit a referencia szinthez képest helyenként alacsonyan futó EOTF görbe okoz, ezzel kicsit sötétebb képet eredményezve az optimálisnál. Nyilván mondanom sem kell, hogy a kontrasztarány és a kép dinamikája egyszerűen brutális. Mivel OLED technológiáról van szó, ezért az abszolút fekete megjelenítése és a végtelen kontrasztarány minden jelenetben biztosított. Tehát teljesen mindegy, hogy milyen ADL mellett mérjük a kontrasztarányt, az mindig végtelen lesz, ezáltal pedig olyan dinamikát kap a kép, amivel egyetlen más technológia sem tudja felvenni a versenyt. Ez nem csak a világos jeleneteknél jön jól, hanem a sötét részeknél is, ugyanis ezek megjelenítése még többet profitál a végtelen kontrasztarányból, és eszméletlen mélységet ad a képnek. Kalibráció után már a Black Rush-tól, tehát a fekete részletek eltűnésétől sem kell tartani, tökéletes minden. Kalibrálás után a maximális fényerő 10% képernyő lefedettség mellett 786 nit lett, melyet majdnem 2 percig stabilan tart a készülék, sőt egészen megemelkedik 830 nitig is.
100% képernyő lefedettség esetén pedig 143 nit a maximális fényerő. A DCI P3 szintér lefedettség UV térben 98,9%, XY térben 96,7% lett. A BT2020 szintér lefedettség pedig UV térben mérve 75%, XY térben mérve 70% lett. 4000 nitre masterelt filmek esetén más tone mapping algoritmust használ a készülék, mint 1000 nit esetében, 1000 nit esetében 70%-nál kezdődik a roll-off, míg 4000 nit esetében 60%-nál, ezzel maximalizálva a kép dinamikáját. Körülbelül 1200 nitig őrzi meg a részleteket. De mint korábban említettem, a tone mapping saját ízlés szerint testre szabható. Ha bekapcsoljuk a HDR tónus áthelyezés funkciót, akkor azzal lényegében a HDR10 Plus működését szimuláljuk, ugyanis ekkor a TV algoritmusa minden képkockát elemez, és képkockáról képkockára dinamikusan állítja a tone mappinget. Bekapcsolt állapot mellett több részlet jön elő a képen, de ez becsapós, mert nem csak a csúcsfényeket húzza vissza, hanem a középtónusokat is megemeli, úgyhogy a legoptimálisabb megjelenítés érdekében kapcsoljuk ki. A kiváló Spears & Mansell teszt lemez ezen jelenetén jól látható az algoritmus működése. Ha nagy fényerejű, statikus tartalom van viszonylag sokáig, mondjuk 2-3 percig mozdulatlanul a képernyőn, akkor sokan megijedhetnek a beégéshez hasonló jelenségtől, az image retention-től, de ettől nem kell megijedni, mert pár 10 másodpercen belül teljesen eltűnik, és ez nem egyenlő a beégéssel. Nagyon sok beégés elleni védelemmel van ellátva a tévé, ilyen például a pixelcsúsztatás, a logófényerő, az ABL, stb. Úgyhogy a beégéstől manapság már nem kell tartani. Color banding, vagyis lépcsőzetes színátmenet valós tartalmak esetén ritkán tapasztalható, és leginkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. Ha szeretnénk csökkenteni ezt a jelenséget, akkor kapcsoljuk be a sima gradiáció funkciót, a legmagasabb beállítás mellett fejti ki a hatását, de a finom színátmenetek elvesztésével továbbra is számolnunk kell, úgyhogy a kikapcsolt állapota javasolt. Bloominggal természetesen nem kell számolnunk. Az OLED technológiának hála, ugyanis minden egyes pixel fényereje külön szabályozható, de a bloominghoz hasonló jelenséget tapasztalhatunk abban az esetben, ha sötét háttér előtt nagy fényerő objektum van, ilyenkor a nagy fényerő miatt a fényszennyezés bevilágítja a képernyő közeli részeit, de ez természetes jelenség, ezzel nem lehet mit kezdeni. Filmmaker módban 60 Hz esetén 86,7 millisekundum az input lag, a válaszidő 0,3 millisekundum, a teljes válasz pedig 87 millisekundum. Game módban 60 Hz esetén 10 millisekundum az input lag, a válaszidő 0,3 millisekundum, a teljes válasz pedig 10,3 millisekundum, 120 Hz esetén pedig 2 millisekundum az input lag, a válaszidő ugyanúgy 0,3 millisekundum, a teljes válasz pedig 2,3 millisekundum. Minden kétséget kizáróan kijelenthető, hogy jelenleg az LG C1 az egyik legjobb, hanem a legjobb választás minden gamer számára. Az LG ugyanis nem fukarkodott, így a tévén található összes HDMI csatlakozó 2.1-es szabvánnyal rendelkezik, és mindegyik támogatja a 4K felbontást 120 Hz mellett, továbbá az ELLM funkciót, vagyis az automatikus alacsony késleltetési módot, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk, és a VRR-t, vagyis változó frissítési frekvenciát is, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék. A PC-s játékosok is elégedettek lehetnek, ugyanis a FreeSync és G-Sync is támogatott. 120 Hz mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát nem csak 1080 soros vertikális felbontást, mint amivel manapság sajnos más tévék esetében elég gyakran találkozhatunk. Játékmódban elérhető a játékoptimalizációs menüpont, ahol látjuk, hány FPS-sel fut a játék, be van-e kapcsolva a VRR, illetve különböző beállítások közül választhatunk, de ezeket jobb érintetlenül hagyni, illetve a standard módot kiválasztani. Konzolok esetében a legpontosabb HDR visszaadás érdekében engedélyezzük a Game módot. A HDR tónus áthelyezés menüpontban választjuk a HGIG opciót, ugyanis ezzel tudjuk kikapcsolni a TV saját tone mapping algoritmusát, ilyenkor a tone mappinget a konzol fogja elvégezni a legoptimálisabb kép elérése érdekében. PS4 és PS5 esetében a konzol menüjében állítsuk be a HDR fényerőt. Ehhez a nullás szinthez képest 14 kattintásra lesz szükségünk a maximális fényerő képernyőn, és 0 kattintásra a fekete szint beállításnál. A rendkívül alacsony input lagnak, a 120 Hz-nek és a VRR-nak köszönhetően új szintre emelkedik a játékélmény, 60 és 120 Hz között eszméletlen nagy a különbség a folyamatosság terén. Egy szóval jelenleg a C1 minden kétséget kizáróan
A legjobb választás minden gamer számára. Monitorként való használathoz az otthoni vezérlőpultból engedélyezzük az adott HDMI csatlakozón a PC módot, így a tévét teljes értékű monitorként használhatjuk, ugyanis gond nélkül támogatja a teljes kroma átvitelt, így a feliratok színes háttér előtt is tökéletesen élesek maradnak. Úgy gondolom, hogy a teszteredmények magukért beszélnek. Ilyen egy tökéletes képpel rendelkező tévé. Teljesen mindegy a felhasználás jellege, legyen szó akár filmezésről, beleértve az SDR és HDR anyagokat, tévéadásról, kis felbontású anyagokról, monitorként való használatról, vagy akár a játékokról, ezen a tévén egyszerűen lehetetlen fogást találni. Ha mindenféleképpen ki kell emelnem pár negatívumot, akkor az egyik az a képernyő tükröződése, de ezért cserébe valóban 180 fokos betekintési szöget kapunk, a másik pedig a DTS hangformátum támogatásának a hiánya. OLED-ek esetében normális felhasználás mellett ma már a beégéstől sem kell tartani. Bőven van elegendő fényereje a tévének, világos nappaliban történő használat mellett is. Gamingre egyszerűen a legjobb választás a félelmetesen alacsony inputlagnak, a 4K 120 Hz-nek, a VRR, a FreeSync és a G-Sync támogatásnak köszönhetően. A képminőség egyszerűen döbbenetes, függetlenül a forrástól, a végtelen kontrasztarány, a kellően magas fényerő és a színhelyes megjelenítés olyan dinamikát adnak a képnek, amivel egész egyszerűen nagyon kevés másik készülék tud versenyre kelni. A webOS operációs rendszer, az okos funkciók és a menü véleményem szerint tökéletesek. Így a generációváltás küszöbén valószínűleg még jobb áron lehet majd hozzájutni a készülékhez, és mindezt figyelembe véve szerintem jelenleg a legjobb vétel a piacon.